Ez a látvány fogadja mindazokat, akik a Borsos Miklós utca felől érkeznek. A közúti baleset még szombat hajnalban történt, amikor egy autó a villanyoszlopnak csapódott, majd az ütközés következtében fejtetőre állt. Ezek a fényképek még a balesetet követően készültek, ennek ellenére az utcában a mai napig jól láthatóak a baleset nyomai. A dombóvári rendőrkapitányság tájékoztatása szerint a személygépkocsiban biztonsági öv nélkül 6 ember tartózkodott. 2016. április 2-án 0 óra 45 perc körül időben Dombóvár-Borsos Miklós utca 2 szám előtt történt egy személy és élőse járó közötti közlekedési baleset. Egy helyi lakos személygépkocsival közlekedve a Köztársaság utcából az Erkel Ferenc utcába haladt, és egy balra ívelő útkanyarulatba letért az útról, a füves útpatkáról, egy villanyoszlopnak ütközött, melynek következtében jármű felborult és a tetején állt meg. Azt, hogy a sofőr a sebességkorlátozást betartva haladt-e, illetve hogy alkohol befolyása alatt állt-e, nem lehet tudni, hiszen a mentők kiérkezése előtt elhagyta a helyszínt. Ez már nem az első baleset, amely ennél a kereszteződésnél történik. A lakók elmondása szerint régóta problémás az itt lévő útszakasz. Az autók gyorsan, nagy sebességgel, úgyhogy túl szárnyalják a sebességet. Nem tudom, hogy a lakott területén mi a megengedett sebesség, de itt a dupláján mennek. Itt alig lehet átmenni, rengeteg autó jár, rengeteg, és egyik éri a másikat, sokszor kell várni 10 percet, hogy át tudjunk menni a túloldalra. Az utcában élők tehetetlennek érzik magukat, és nem tudják, hány balesetnek kell még bekövetkeznie, hogy legalább egy táblát kihelyezzenek. Egy táblát kéne ide kihelyezni, mert itt ebben a kereszteződésben itt nagyon sok baleset volt már. Itt történt egy halálos baleset, egy kis nő halt meg, itt is összementek. Itt rengeteg baleset van, rengeteg. Már ez itt ez a kereszteződés, ez borzasztó. A rendőrség a balesetet okozó férfi ellen halmozott szabálysértés vádjával indított eljárást.